Sütinyalókát, vagyis kék poppot fogunk ma készíteni. Nikivel, a Hobby Cukrásszal, akit megtaláltok ezen a néven a Facebookon és az Instagramon is. És arra a merész vállalkozásra hívtuk meg, hogy engem, aki soha életében egyetlen süteményt sem sütött, vajon 50 darab meggyes, csokoládés, profin díszített, isteni finom sütinyalókát el tudunk-e készíteni. Az első lépés piskótát sütni, nekem arról sincs semmi fogalmam, hogy az hogyan készült. Tehát hogyan jutunk el odáig, hogy van egy tepsi sült piskótánk. A piskóta az úgy készül, hogy a tojásokat szétválasztod. Én a fehérjét felverem cukorral, kemény habbá, a sárgáját pedig önmagában kihabosítom, majd bele dolgozom szépen finoman a tojás fehérjébe. Ezt követően hozzáadom a lisztet, és sütőpapírral bélelt tepsiben kisütöm. Mennyi idő kisütni? Ez nekem 20 perc volt. Ez egy 6 tojásos piskóta. A receptről annyit, hogy ahány tojás, annyi kanál cukor, annyi kanál liszt, és mindig kell egy csipet só. És akkor most jön az összetörés. Így van. Összemorzsoljuk vagy kézzel, akár úgy, hogy 2 piskóta darabot megfogunk és így morzsoljuk egymáshoz, vagy pedig használhatunk robotgépet is. Na most próbáljuk meg kézzel akkor. No hát akkor kezdjük a morzsolást. Mint az első komoly feladat, ami remekül megy nekem. Úgyhogy mivel ez egy kicsit tovább tart, mint gondoltam, szeretném a videós kolléga segítségét kérni. Tadám! Nagyon szépen felmorzsoltad, gratulálok hozzá. A piskóta amúgy lehet bármilyen kakaós, diós, akár vörösbársonyos, ami nagyon népszerű, ez a céklás piros festékes is. Mi most az alappiskótával dolgozunk, és ahhoz, hogy ebből sütinyalóka legyen, hozzákeverünk valami nedvességet. Mi ezt most házi lekvárral, megylekvárral fogjuk megoldani, de ez lehetne akár olvasztott csoki is, mascarpone, bármi, ami nedvesség. Nem tudom, mennyi fog kelleni, mert ez a nedvesség tartalmán is múlik. Kezd el kérlek beledolgozni. Két kézzel. Ezt a kislányom sokkal jobban élvezni. A few moments later. Próbálj meg egy gombócot gyúrni, kérlek. Mennyire esik szép, mennyire marad egyben. Szerintem abszolút jó hógolyó. Az lenne a cél, hogy teljesen egynemű legyen, és hogy ha gombócot gyúrsz, akkor az megálljon, mert ugye ezeket majd sütinyalókára fogjuk húzni. Nagyon szépen összegyúrtad, ügyes vagy. Most akkor elkezdjük őket gombócolni. Mint amikor kókuszgolyót gyúrunk igazából, ilyen gombócokat. A méret a lényeg? Ne legyen túl nagy, mert akkor ugye leesik a pálcikáról, de ezt ugye még csokiba fogjuk majd mártani. Nagyjából szerintem ez a megfelelő. A gombócok akkor elkészültek, és a következő lépés, hogy csokoládét fogunk olvasztani. Bármilyen csokit lehet használni, mi most kétféle tortabevonót fogunk használni, étcsokit és tejcsokit, és dekorálásra pedig majd fehér csokoládét használunk. Ezek a csokoládék, ezek hova mennek? A hasadba! Már úgy értem, hogy miért olvasszuk most ezeket föl pontosan? Azért fogjuk megolvasztani a csokoládét, hogy először is beleragasztjuk majd mindegyik gombócba a pálcikákat, majd pedig beleforgatjuk őket, hogy ezek a gombócok kapjanak egy csoki kérget. Ez lesz a mi festővásznunk. Igen. Most akkor vízgőz felett fogunk csokoládét olvasztani, ami nagyon fontos, hogy a tál soha ne érjen bele a vízbe, mert akkor ott a csokoládé meg fog égni. És semmi más nem kell csinálni, csak megvárni, míg elolvad? Elkezdjük megvárni, hogy megolvadjon, és a csoki fajtájától függ, hogyha igényli a sűrűsége, akkor étolajjal vagy napraforgóolajjal tudjátok higítani. Hogyha már előre tudjátok, hogy nagyon kemény a csoki, mert mondjuk étcsokit használtok, akkor már a melegítéshez adhattok hozzá, de közben is nyugodtan lehet, majd nézzük a sűrűségét. A few moments later. No, megvannak a golyók, és most jön a ragasztás, méghozzá forró csokoládéval, amit a gőz forrón tart, úgyhogy most mit is csinálunk pontosan? A következő lépés, ugye vásároltunk nyalókapálcát, amit belemártunk forró csokiba, ez lesz a ragasztó,
és bele szúrjuk a golyóba. A pálcikázással elkészültünk, a következő lépés, hogy ezt pár percre hidegre tesszük, például hűtőbe, vagy télen egy erkélyre. Megkötöttek a sütinyalókáink, ugye beleragasztottuk a pálcikákat. Ezt úgy tudjuk megnézni, hogy már látni, hogy dermedt a csoki, ugye nem úgy csillog, illetve ki is lehet próbálni, hogy megfordítunk egyet, hogy már megáll. A következő lépés az lesz, hogy csokoládéba mártjuk. Az egyszerűség kedvéért áttöntjük a megolvasztott csokinkat egy pohárba. Ezt a poharat picit előmelegítettem, hogy ne kössön bele a csoki. A feladat az az, mutatok egyet, hogy belemártsuk. Elég addig mártani, amíg ugye ott lévő ragasztónk már ott van, egy csoki. Picit hagyjuk lecsöpögni, hogy ugye ne legyen túl vastag. Ha nagyon vastag a csoki réteg rajta, akkor nem lehet elharatni. És ha megvan, akkor... Ez itt nagy trükk, erről mesélsz nekünk erről a speciálisan erre a célra kialakított tartóeszközről? Igen. A kékpopoknak a tartását többféleképpen meg lehet oldani. Akár fogsz egy tálat, vagy egy vázát, teleöntöd rizssel, és abba tudod szurkálni őket. Egy nagyobb darab hungarocell darab, amiben bele tudod állítani. Mi most ezt úgy oldottuk meg, hogy a tészta szűrőt megfordítottam, tettem alá egy lábost, hogy tartóeszköz legyen, egy tálat, hogy tartóeszköz legyen, és ebbe szúrjuk most bele a sütinyalókáinkat. Tadám! Nem muszáj így felállítva nyalókaként tárolni őket, hanem a sokkal egyszerűbb, hogyha picit lehúzod a talpát a pohár szélén, és bármilyen tányérra helyezed. Kétféle dekorációt fogunk most csinálni. Az egyik az habzsákból fogunk majd fehér csokoládét csurgatni, ehhez szükséges, hogy az alap csoki megkössön. A másik viszont ilyen csokoládés gabonagolyókat fogunk rászórni. Ez tejcsoki, étcsoki és fehér csoki gabonagolyó. Ezt is cukrászkellékben vásároltuk. Ehhez viszont az szükséges még, hogy ne legyen a csoki megkötve, hogy bele tapadjanak. Az, hogy szeretnéd, azt rád bízom, bárhogy megdobálod. Akár a tányért is körbeszorhatod. A fantáziádat engedd el. Inkább a gyerekem romboló ényét kéne megpróbálni elengedni. Hát az így nem fog menni. Túl nagy a veszteség. Akár márthatod is, ahogy szeretnéd. Ezt meg kell enni. Ez szétesett, ezt meg kell enni. Megdermedtek a sütinyalókák, úgyhogy most fehér csokival fogjuk csíkozni. Ehhez a csokoládét felolvasztottuk, és a csíkozáshoz habzsákba fogjuk tenni, ezt is bármilyen cukrászkellékboltban meg tudjuk vásárolni. Ahhoz, hogy könnyen telehelyezzük, egy hosszú pohárba beleteszem a habzsákot. Érdemes kicsit megrázni, hogyha van benne buborék, akkor az a felszínre jöjjön. Ez főleg akkor lényeges, ha olyan dekorálsz, hogy ne legyen benne szakadás. És amilyen picire tudjuk, tetszőleges, hogy ki milyen dekorációt szeretne. Lehet így is csíkozni. Kicsit sok lesz az asztalon a felesleg. De egyszerű, mint ahogy én csinálom. De ez is jól tud mutatni. Ez nem csak egy
egyszerű, de nagyon szórakoztató recept is volt, amit már elkészítettünk, viszont kihagytuk a piskóta készítést, okkal, mert ez egy hosszadalmasabb és kicsit bonyolultabb folyamat, amit nem mertél egy teljesen amatőrre bízni. Én ezt valahogy át tudom ugrani, hogy ne piskótát kelljen első lépésként sütnöm? Nem az amatőrség vagy a bonyolultsága miatt, hanem az idő szűkössége miatt nem vállaltuk most be az itt elkészített piskótát, de ez elkészíthető akár háztartási kekszből, vagy akár süteménymaradékból, ha valakinél létezik ez a fogalom, el lehet készíteni abból is, nem muszáj piskótából, vagy akár készen is lehet vásárolni piskótalapokat is. Ezt a receptet ti is elkészíthetitek, végre megtaláljátok a receptet a leírásban. Hogyha gyönyörű, szép süteményekről szeretnétek további fotókat, érdekességeket megtudni, akkor a Niki, a Hobby Cukrász néven megtaláljátok Nikit a Facebookon és az Instagramon, ezt is megtaláljátok a leírásban. Hogyha elkészítitek ezt a receptet, akkor kérlek írjátok meg, hogy nektek hogyan sikerült, a kommenteket, azokat rendszeresen olvassuk, és kövessetek minket is Facebookon, Instagramon, ami a legfontosabb pedig, hogy olvassátok a magyarmezőgazdaság.hu-t, és hamarosan jövünk a következő résszel. Szia! Szervusztok!